A másik bot. Jaj. Hoppá. Decemberben már nem könnyű nyitott, jégmentes víztöltet találni, bár eddig az időjárás kegyes volt hozzánk, és az Alföldön, ahol most is vagyunk, még nem fagytak be a tavak. Miközben az ország keleti részén érdekes módon a legtöbb tó felszínét már vastag jégpáncél borítja. Most Kiskunhalason, az Ezüsttó Horgászcentrumban kedvenc teszthorgásztavamon fogok horgászni. Kövessetek hát! A Vadvízi Kalandok című filmsorozatomban bemutatott, olykor több ezer hektár alapterületű, hatalmas természetes vizekhez képest ez a tó rendkívül kicsinek tűnik. Azonban maradjunk a realitások talaján. Egy nemrég elvégzett felmérés alapján kiderül, hogy a horgászok 58%-a rendszeresen horgászik intenzíven telepített magántavakon is. Ha természetes vizeink halfaunájának megmentése érdekében nem teszünk rövid időn belül hathatósan, akkor nem nehéz kitalálni, hogy egyre többen fognak ilyen és ehhez hasonló vizeken horgászni. A felmérésből kiderül, hogy a horgászok 46%-a maximum 20 napot tud a vízparton eltölteni. Mennyi esélye van egy ilyen horgásznak a Dunán, a Tiszán, a Balatonon halat fogni? Szinte semmi. Az viszont teljesen természetes, hogy ők is szeretnének halat fogni. Ha sikerre vágynak, egyenes út vezet ezekhez a halban gazdag kis tavakhoz. Nem véletlenül szaporodnak gombamód, nem véletlenül van már majd minden település határában egy intenzíven telepített magántó. Mert egyszerűen igény van rájuk. Tehát lehet hadakozni az idejáró horgászokkal és ezekkel a tavakkal, de tudomásul kell venni, hogy a nagy többség már az ilyen és ehhez hasonló tavakon kergeti a halakat. Ha te, kedves néző, a vadvizek hű vándora és megszállott horgásza vagy, akkor ne bosszantsd tovább magad. Keresd elő az archívumból a Vadvízi Kalandok egyik epizódját, és nézd azt. Akik mindezek után is itt maradtak, azoknak olyan hidegvízi praktikákat szeretnék bemutatni, amelyek egyértelmű segítséget nyújtanak a hidegvízi horgászatok során. Amikor a víz hőmérséklete 2-3 Celsius fokra süllyed, és lehet, hogy már csak néhány nap van befagyásig, még a relatíve nagy halsűrűség mellett is rendkívül nehéz kapás kicsikarni, halat fogni. Most ezekben próbálok segítséget nyújtani, és néhány egyértelmű, hasznos tanácssal szolgálni. Jól esik a meleg tea ebben a hidegben. Kilazított fék szinte meg se tudott szólalni. A botrugalmassága kompenzálja a halnak a védekezését, bár hát nyilván azért hideg víz van. Itt egy szép putyka. De szépen akadt a horog. Egy igazi fagyos potyka, nagyon hideg a hal is. Hát hiába, no, hogyha a vízhőmérséklete nem több 3 Celsius foknál, akkor mitől lenne ő is melegebb? Igazi fagyos potyka. Mehet is vissza.
Késő ősszel és a tél folyamán nagyon sokan kérdezték már, hogy milyen újdonságokkal jelentkezünk. A kutatás és a fejlesztés egy percre sem áll meg, és örömmel mutatom be a Haldorádó 2012 évi újdonságai közül azokat, amelyek kifejezetten a hidegvízi horgászat során bizonyították rendkívüli fogósságukat. Az elmúlt évben a Pellet Pak termékcsaládnak óriási sikere volt. Ez egy olyan komplett csomag, amely a céltudatos, szelektív pontyhorgászat egyik leghatékonyabb eszköze. Több ezer elégedett vásárló arra ösztönzött minket, hogy ezt a kiváló termékcsaládot továbbfejlesszük. Így született meg a Pellet Pak Turbo, fagyos ponty és tüzes ponty fantázia nevű változatai. A fagyos ponty 16 Celsius fok alatti, tehát kifejezetten hidegvízi horgászatok során ajánlott, míg a tüzes ponty pedig 20 Celsius fok feletti, felmelegedett vizekben igazán hatékony. A mai egyik főszereplő a Pellet Pak fagyos ponty lesz. Nézzük meg, hogy mit tartalmaz a csomag. A dobozt kibontva egy olyan zacskót találunk, amelyben 4 különböző termék van. 800 g vegyes pelet, 100 ml CSL Tuning fagyos ponty hidegvízi aroma, 100 ml pellet juice fagyos ponty aroma, és egy peletragasztópor. Lássuk, hogyan kell ezt használatba venni. Csomagot felbontva az egészet egy üres vödörbe borítsuk bele. A peletragasztóport öntsük rá a száraz pelletszemekre. Szárazon keverjük el, majd a 2 folyadékot, a 2 speciális hidegvízi aromát öntsük rá. A CSL Tuning hidegvízi aroma, amit ráöntöttem, az egy hígabb, míg a Pellet Juice egy kifejezetten sűrű folyadék. Mind a 2 mederfenéken terjed. Mielőtt összekevernénk a pellet szemeket a folyékony aromával, öntsünk rá 2 deciliter vizet. Nagyon könnyű kimérni. Az egyik adag vizet az egyik műanyag flakonba, míg a másikat pedig a másik műanyag flakonba töltve könnyedén ki tudjuk mérni. Így legalább az értékes aromát is ki tudjuk az üvegből mosni. Tehát pontosan 4 deciliter folyadék került a pelletszemekre. Ez pont elegendő ahhoz, hogy felpuhítsa, és hihetetlen vonzó aromával tálalja a halak számára mindezt a finom csemegét. Nagyon fontos, hogy ezt a keverési folyamatot mindenképpen javasolt már otthon előző este megcsinálni, mert a pelletszemek itt a hideg időben nagyon lassan szívják magukba az értékes finom aromát, és hát nyilván a horgászatra szánt idő vége. Szeretnénk azt minél előbb megkezdeni, szeretnénk minél előbb az eretést végrehajtani. Én ezt már otthon előző este megcsináltam, és belehelyeztem egy légmentesen zárható műanyag vödörbe. Ebbe garantáltan föl tudnak puhulni, a pelletszemek nem szárad ki, és a finom aromát magába szívja. Nézzük meg, hogy hogy néz ez ki ebben a formában, horgászatra kész, bevetésre kész állapotában. A pelletszemek kicsit összeragadnak, de egy határozott mozdulattal fellazíthatók. Látványos, hogy egy mozdulattal gombóccá formálható a felpuhult Pellet Pak. Nézzük meg a különbséget a már felpuhult és a frissen bekevert Pellet Pak között. Látványos a különbség. Nagyon kellemes illata van, és ebben a hideg vízben is garantáltan terjed. Pont ez a lényege, hiszen joggal merül fel a kérdés, hogy mitől válik ez a keverék hidegvízi fagyos ponty keverékké. Hát attól, hogy az az aroma, amely ebben a Pellet Pakban benne van, a hideg vízben is terjed. A pelletszemek viszonylag gyorsan szétoldódnak, és miután szétoldódtak, látszik, hogy az aroma, amely benne van, hogyan terjed. Ez mágnesként húzza a holgunk és az eretésünk közelébe a halakat.
És ami rendkívül fontos, hogy mindkét aroma, amelyet ennél a paknál használunk, a mederfenéken laposan terjed tovább. Tehát nem jön föl szinte egyetlen egy aroma szemcse sem, hiszen a halak ekkor ebben az időszakban a mederfenéken tartózkodnak. Így a keveréknek és az aromának is ott kell dolgozni. Hihetetlen, hogy görbül ez a kis bot. Nem lehet túl nagy hal, de tényleg karikával hajtja az egész botot. A fék meg sem tud szólalni, a bot rugalmassága felőrdi a hal erejét. Ó, nem is olyan kicsi ez. Fékre azért csak lazítok. Szép nyurga testű tükrös. Egy érdekes dolgot hadd mutassak. A ponynak a hasán jól látszik a tőzeges mederfenék. Ez azért ennyire látványos, és azért van itt a ponynak hasán, mert ez is jelzi, hogy a hal egyértelműen a mederfenéken tartózkodik és ott táplálkozik. Mehet is vissza. Ezzel a pelletpakkal fogok alapozó-etetést végezni, úgyhogy hozzákeverek egy kevéske csontkukacot, de tényleg nem kell sok, csak egy néhány szem. Ennyi mindösszesen. Az alapozó-etetés egyébként nem lesz több, mint 4-5 dobás. Tehát hideg vízben nem kell sokat etetni, de rendkívül fontos a csalogatanyag minősége. Most a legjobbat kínáljuk a halaknak. A horgászat időtartamától függően egyébként nem kell 1 kilót bekeverni, elegendő, hogyha csak néhány oroszlát töltünk a vízparton, ennek maximum az 1/4 vagy a felét előkészíteni. Az acskó tartalmát, illetve a flakonok tartalmát visszazárva korlátlan ideig szinte megőrzik a szavatosságukat. Na hajrá! Jöhet a párdobás. Kinézek magamnak egy támpontot, ami szemben az a beülő, padokkal ellátva. Ebben az egyre erősödő szélben körülbelül ez egy olyan 40 méter volt, amit eldobtam. Beakasztom ide az orsó dobján található klipszbe a főzsinort. És megpróbálok mindig ugyanide dobva ezt a távolságot horgászni. Remélem, hogy a szél drasztikusan nem fog már felerősödni, és nem veszélyezteti ennek a távolságnak a pontos meghorgászását. A szemfülesek már észrevették, hogy az új pelletfédelkosarakat használom, amely óriási előnye, hogy a belegyúrt pellet szemek a vízbecsapódás után egy határozott mozdulattal kiüríthetők, kiránthatók belőle. Tehát nem kell attól félni, hogy a belegyúrt darabos, szemes csalogatóanyagok beragadnak, és a horgászat befejezése után kihúzzuk azt. Hibátlan ugye oda ment, a kiakadásig elérkezett, bevágok, és a kosár már ki is ürült. Na még egy dobás. Szerencsére nagyon pontosan egy helyre sikerült dobnom azt a néhány gombócot, amit alapozó etetésnek szántam. Tudomásul kell venni, hogy hideg időben rendkívül fontos a pontos, koncentrált horgászat. Hogyha ekkor a legjobb csalogatóanyagot is egy focipályai nagyságú területen szórjuk szét, semmit sem ér.
Addig, amíg az alapozó etetés érik, bekeverem azt a keveréket, amely a kosárba fog kerülni. Ez egy régi, jól bevált, talán legismertebb haldorádó etetőanyag, amely nem más, mint a peletes fekete. Ráadásul itt ez a keverék az év bármely időszakában eredményesen használható, a megfelelő aromával keverve. Most azzal a CSL Tuning hidegvíz aromával fogom összekeverni, amely a pelletpakban is található. Ez nem más, mint a CSL Tuning fagyos ponty. Nem árulok el nagy titkot azzal, hogy ez az etetőanyag évek óta az eladási statisztikánk éllovasa. Ebből adjuk el torony magasan a legtöbbet. Ez azt jelenti, hogy nem csak ezen a tavon, hanem az ország nagyon sok egyéb vízterületén is ez a top 1 etetőanyag. A CSL Tuningból a felét öntöttem rá, tehát a 2,5 deciliterből durván 125 ml-t. Többet nem szabad egyébként 1 kilóhoz hozzáönteni, mert így is már rendkívül intenzív aromás a keverék. De viszont ez meg kell ahhoz, hogy hideg vízben is jól terjedjen. Ezzel már túl is aromásítottam ezt az 1 kilót, de még egyszer mondom, szükség van arra, hogy a hideg vízben garantáltan felkeltsük a halak érdeklődését. A megfelelő tapadást természetesen víz hozzáadásával fogom tudni elérni. Körülbelül még egy 2 deciliter víz kell ahhoz, hogy megfelelő módon tapadjon. Kész. Nagyon látványos, hogy a sokadik pontyomat fogom már, és szinte egy kivételével eddig mind az eretési helyről jött. Tehát hiába dobálok a finomabb bottal az eretés környékére, csak és kizárólag onnan tudok halat fogni, ahol az első 5 dobást pelletpakkal végrehajtottam. Az az 5 bedobott pelletpak egyébként szerintem estig az eretésen tartja a halakat, tehát a sok-sok finom apró szem, sok-sok finom apró pellet nagyon sokáig, főleg hideg időben nagyon sokáig az eretésen tudja tartani a halakat. Hideg víz ellenére meglepően jól küzd a halacska. Kiakadt a orró szájából. Egy újabb szép pontyocska. A Csali is egy igazi újdonság, egy 2012 évi különlegesség, amely nem más, mint a puha pontypelet. Nagyon sok cégnek van hasonló jellegű terméke, de azok vagy túlságosan puhák, és már a dobás gondolatától leesnek, vagy pedig túlságosan kemények. Több mint 2 év folyamatos kísérletező munka eredményeként jutottunk el arra szintre, hogy azt mondhassuk, hogy kész a jó Csali. Mi a különlegessége ennek a puha pontypeletnek? A rendkívül egyszerű használhatósága. Nagyon sokan vannak olyanok, akik mind a mai napig nem tudnak megbarátkozni a hajszerelőkés módszerrel, és mindent kizárólag a horgon szeretnének felkínálni. Nos, ez lesz az ő nyerő csaliuk, ugyanis nagyon-nagyon könnyen föl lehet fűzni a horogra, miközben jól bír a dobást is. Már is megmutatom ezt.
Ennyi volt a horogra tűzése. Ez egy-két szem csontival kombinálva egy garantáltan incsiklandó hidegvízi falatot alkot. A csali további különlegessége, hogy lebeg. Tehát a vízre ráejtve látszik, hogy a víztető marad, azonban olyan balanszírozott csali, amely egy horog súlyától már lesüllyed. Már is feltűzöm a horogra, és látni fogjuk, hogy mi történik vele. Bármilyen puha pellet föltűzésének az egyik titka, hogy olyan horgot használjunk hozzá, amely tökéletesen gömbölyű öblű. Így nem fogja a legpuhább csalit sem szétrepeszteni, és könnyen feltűzhető lesz. Én is ehhez egy Ovner horgot használok. A horog és a csonti súlya lehúzta ezt a csalit, miközben látszik, hogy egy nagyon könnyen felszippantható, igazán könnyű csaliról van szó. És ami még nagyon fontos, hogy a leváló szemcsék nem fölfelé a víztetőre jönnek, hanem lesüllyednek a mederfenékre. Ez itt a kulcs. A csali 8 különböző ízesítéssel kerül forgalomba. Ezek közül a mézes pálinka, a vörös démon és a csilis fahéj, ami a hidegvízi horgászatok során a legtöbb halat eredményezte. Élet föl a part előtt. Hideg víz ellenére azért mindent beladnak, megmeneküljenek a horogtól. Éppen, hogy csak a hal szája szelébe akadt a horog, de a finom botnak köszönhetően lám nem tudott megmenekülni tőle, miközben egy pillanat műve volt kiakasztani. Szép pikkelyes pocska. A felszerelésem tökéletesen illeszkedik a finom horgászathoz. Egy 3,3 méter hosszúságú médium és egy 3,6 méter hosszúságú médium heavy karakterisztikájú féderbotot választottam. Mindkettő a nevemmel fémjelzett Royal Sensitive féderbot család egy-egy tagja. Ezek a botok annyira finomak, annyira érzékenyek, hogy némi túlzással már az etetőkosarat is fárasztani kell vele, de egy kilós ponty már garantáltan karikába görbíti őket. Miért van szükség ennyire finom, ennyire érzékeny és ennyire lágy féderbotokra? Mert a hideg időszakban, az érzékeny kapás időszakban a végletekig kell és lehet is finomítani a végszeléket ezekkel a féderbotokkal. Így garantáltan a legvékonyabb, akár 10-es vastagságú horogelőkével a legkisebb horgokkal megakasztott halat is ki lehet fogni a hal elvesztése vagy a horogelőke leszakadása nélkül. Hatalmas élmény ezekkel a botokkal horgászni, miközben a megnövelt gyűrűátmérőnek és a bot remek karakterisztikájának köszönhetően akár 50-60 méterre is bevethető a végszerelék a bot károsodása nélkül. Mindkét boton azonos végszereléket használok, amely lelke egy 25 g-os pelletféderkosár. Egyébként ez nem csak a szemes etetőanyagokhoz jó, hanem a finomra őrölt hagyományos etetőanyagokhoz is, főleg akkor, amikor fontos, hogy az gyorsan kioldódjon belőle, ugyanis a megnövelt ritkább bordázatnak köszönhetően ebből garantáltan kioldódik. Ráadásul az alul található
kb. 5 cm hosszú szárnak köszönhetően hosszabb és vékonyabb horogelőkét használhatunk, a horogelőke garantált visszagubancolódása nélkül. A horogelőkém hossza 15 cm, az átmérője 14-es, amely egy új Haldorado Visitor speciális monofil féder horogelőke zsinór. Erre egy Ovner 50.339 típusú 7-es méretű horgot kötöttem. Mindkét orsó dobjára 20-as Haldorado Strongline főzsinórt csévéltem. Felcsolizom ezt a végszereléket is, mert addig, amíg a vízparton van, valószínűleg nem fogok vele semmit. Az orsókról nem esett még szó. Mindkettő modell a Spro 2012 évi újdonságai közé tartozik. Majdnem 10 évvel ezelőtt kerültek először forgalomba a híres, legendás Blue Arc orsók. Ezeknek a megújult változatai a Gold Arc és a Grand Arc orsócsalád. A kettő között csapágyszámban van különbség, az egyik 10, a másik 8 csapágyas. Ezek rendkívül precíz, nagyon finom és esztétikus orsók, garantáltan a finomszerelékes horgászok és a pergető horgászok egyik lehetséges álomorsói. A bedobás előtt érkezett, éppen be akartam dobni a másikkal, miközben elhúzta ezt. Ó, egy amúr, nézd már! Ezért volt ez ilyen fürge. Köszi. Na ez ám a meglepetés. Decemberben amúr, nézd oda! Ú, és nem is kicsi. Azt a mindenit. Ez is egyértelmű, a medálferéken volt már, látszódik a hasa alján. Decemberi amúr, ő sem bírt ellenállni a finom csemegéknek. Hát nem egy kapitális jószág, de amúr, amely egyáltalán nem tipikus hidegvízi hal. Azok, akik ragaszkodnak a hagyományos csalikhoz, ők sem maradnak 2012 évben újdonságok nélkül. A népszerű üveges kukoricáink kibővülnek új, pácolt, tehát lé nélküli kukoricákkal, amelyben természetesen megamájsz és tigrismogyor is található. Igazán különleges ízekkel és aromákkal készülünk a hagyományos csalik kedvelőinek is. Az üveges kukoricák mellett a forgalomba kerül egy teljesen új kukorica család, neve édes csemegekukorica. Felbontva, már is látni fogjátok, hogy milyen kellemes színe és aromája van. Az aromát sajnos még nem tudjuk a TV képernyőjén keresztül továbbítani, de ez a magyar betyár, ez nagyon ütős. A fölbontás után mindig problémát okoz, hogy mennyi ideig lehet ezt eltartani. A doboz tetején található kupaknak köszönhetően, visszapattintva azt, a hűtőben akár 2 hónapig is eltartható, anélkül, hogy a termék maga megromlana. Egyetlen dologra kell ügyelni, hogy a lé, amely a kukoricán van, ne folyjon le róla. És természetesen szennyeződés, például etetőanyag ne kerüljön bele. A hagyományos csalik termékpalettája a pontypufival válik teljessé, 6 különböző változatban, a legfogósabb Haldorado aromákkal ízesítve kerül forgalomba. A különlegessége, hogy 2 különböző méretű gyöngykukorica és 2 különböző méretű pontypufi található egy dobozban. Így egy csapásra megoldottuk azt a problémát, amikor több különböző méretű és több különböző fajta lebegő csajra lenne szükség,
Itt ebben minden egy dobozban megtalálható. Ja, és mellesleg a doboznak köszönhetően nem fogja a szél szétfújni. Hogyan? Most látszik, hogy milyen rugalmasabb volt, hihetetlen. Tehát nyílből, görből és megy a hal után. Anélkül, hogy a fék megszólalna, fölörli a hal minden erejét. Ráadásul nem is tűnik rossz halnak. Itt van már a part a szélében. Ó, de szép! Pikkelyes potyka, nem véletlen volt ilyen erőben. A mai nap eddig legnagyobb pontja. A másik bot. Ajaj. Hogy legörbítette. Alig, hogy visszaengedtem ezt a szép nyulga testű tőpontyot, már is itt van egy újabb halacska. Hoppá! Ez is küzd azért a hidegvíz ellenére rendesen. Az előző tesója. Mehet is vissza. Véget ért a mai napra szánt horgászidő, lassan bestétedik. A mai horgászat is bizonyíték arra, hogy megfelelő csalogatóanyagokkal és megfelelő csalikkal, amíg be nem fagynak a vizek, mindenképpen érdemes próbálkozni. Illetve, amint kiolvadtak a tavak, azonnal érdemes újra próbát tenni. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, és nagy szeretettel várok mindenkit a 2012. február 3-án, 4-én és 5-én megrendezésre kerülő 6. Haldorádó pontyhorgásznapokon, ahol többek között velem is személyesen találkozhatnak. Aki érdeklődik a Haldorádó termékek és újdonságok iránt, annak ott a helye.